Egyetlen nagy találat van benne, szerintem ez a narancsba borultak a pálmafák. Tehát ez szerintem óriási. Tehát hogyha az egésznek az álságos voltát, meg ezt az egész trópusi vagy mediterrán hangulatot, és az egésznek a teljesen abszurd voltát így egy kifejezőben lehet sűríteni, akkor azt, hogy narancsba borultak a pálmafák, azt szerintem teli találat. Az, hogy íródott meg ez a dal, ez nálunk egy különleges munkamódszer volt. Mi a Fenyővel napi 8-10 órát együtt voltunk, és szinte napról napra készült ez a dal. Írtuk az Avival, akivel abban az időben nagyon sokszor ültünk az én konyhámban, és nagyon sok mindent együtt terveztünk. És azt mondta, mit szólnál, csinálnánk egy ragyogó limbót. Magyarországon akkor még nem nagyon tudták, hogy mi ez a limbó, legalábbis sokan nem tudták, és hát így a Nova Fenyő fölvetették, és akkor úgy összeült az egész csapat, és akkor mindenki belerakta a kis maga kis ötleteit. Hát például tudom, hogy ez a taps, ez például az Oli ötlete. Például volt egy ez a betét, ez a Robinak volt, az Szikora Robinak volt az ötlete. Például ez például azt hiszem, hogy ez véletlenül az én ötletem volt. Az, hogy most megírtuk 1981 slágerét, abban talán nem voltam annyira biztos, mert honnan tudhatom, hogy mások miket csinálnak. Abban biztos voltam, de a Hungáriának a fogadtatása az frenetikus, mert hát ezt már tapasztalatból tudtuk. A mi újdonságainkra nagyon éhes a közönség, és azt pedig éreztem, hogy a próbateremben a dal nagyon jó. De az igazi munka még csak ekkor kezdődött el. Ugyanis az ötletekből, a dallamokból és a meglévő szövegekből ki kellett alakítani a Limbo jutó végleges arculatát. Azt a formát, amely nyerő lehet a Táncdal Fesztiválon. Rákospalotán próbáltunk a Szikora Robi nagymamájának az egyik szobájába, és ott próbáltuk a Limbo jutót zeneileg. Mikor már zene szöveg megvolt, tehát a dallam, a szöveg, harmóniák megvoltak, de a hangszerelést azt ott döntöttük el. Reggel a nagymama kiköltözött az egy szobából, a konyhába, és a barátnőkkel trakcsolt, főzögetett, a zenekar beköltözött az egy szobába. És akkor a nagymamám behozta a maceszt, és azt mondta, hogy gyerekek, ki kér maceszt kávéval? Jó, ilyen hangulatban ment. A Limbo hintó megszületett, bepróbáltuk, megcsináltattuk a kis Limbo récünket, vitatkoztunk, hogy most égjen a színpadon, vagy ne égjen. Aztán utána a helyi tűzoltó eldöntötte a kérdést. Akkoriban szinte senkinek nem tűnt fel, hogy a dal első sora önbeteljesítő jóslattá vált. Úgy kezdett, hogy kitört a pesti limbóláz, és ezt senki nem tudta, mi az, hogy az a Limbo Fenyő azt mondta, hogy kitört, ki is tört. Akkor biztos voltam benne, hogy az a rajongó tábor, ami akkor minket körülvett, hogy az ő köreikben limbóláz lesz. Egyet nem tudtam, hogy ez annál sokkal szélesebb körökben is hatni fog. A Hungária volt az első zenekarok egyike Magyarországon, amely a színpadot nem csupán a dal előadására használta fel. Nálunk díszletek, kellékek, táncosok szolgálták a hangulatteremtést. Sokszor olyan tömegnyomor volt a színpadon, hogy egy-két otthon maradt zenész hiányát talán észre se vettük volna. Elementáris show-t csináltak, hogy ott nem lehetett elmenni. Benne van az egész számban, hogy el lehet játszani, le lehet mozogni, komoly forradalom, tényleg forradalom, csodálatos, Fenyő kitérjen. Nem is a szövege volt fontos, hanem a dalnak az a mozgósító ereje, hogy képes volt elindítani egy ilyen kamu mozgalmat, ez a limbózás. Ami hiszem, akkor mi is megpróbáltunk limbózni, kifeszítünk nagyzavart, kifér át alatta, az egész országot meghűítette. És hát a Limbo hintóval pedig megnyertük az óvodásokat is. Hát a óvodákban voltak Limbo versenyek. Mert ez gyerekes egy picit, tudod, és a marhára tetszett neki. Gondolj benne, hogy 3 generációt így hirtelen átöleltünk. A Táncdal Fesztiválok tisztaságának akkoriban nem volt túl nagy hitele a zenészek között.
Több legendás történet is kering arról, hogy volt olyan előadó, aki 5000 szavazatot leadott magára a levelezőlapon, majd a hivatalos végeredmény szerint 3800 szavazattal nem jutott tovább. Nem nagyon szerettem soha a fesztiválosdit. Soha nem voltam abban biztos, hogy aki a nagy díjat megkapja, az azért kapja meg, mert valóban ő tetszett a zsűrinek a legjobban, vagy esetleg még egyéb tényezők is befolyásolhatták a zsűrit. Bodrogi Gyula, színművész, rendező. Én, ha jól emlékszem, arra kellett figyelni, hogy szubjektív legyek, és próbáljak meg objektív lenni. Ez volt az, amire nagyon kellett figyelni, hogy ami nekem tetszett, amire én úgy gondoltam, hogy ez a jó, nekem arra kellett szavazni. 19. Nem volt úgy bunda, hogy majd kimegyünk, és akkor majd megbundázunk, hogy ki lesz első, második, harmadik, mert rögtön föl kellett emelni a pontszámokat, és ebben a Viktor Máté nagyon szigorú volt, hogy ez egy nagyon igazságos verseny legyen. Nekünk nem volt lehetőségünk, hogy a versenyzőkkel külön tárgyaljunk, tehát erre vigyáztak, hogy az egy külön szerkezet legyen a zsűri, és külön szerkezet legyen a szereplő. Akkor már ott álltunk azon a folyosón, ahol még nem tudtuk a végeredményt, de már vártuk azt, hogy majd bejelentik nekünk, hogy ki lesz az első, és akkor én már soktam neki, megcsíptük, Mikikám, megcsíptük. Reméltük, hogy a show-val, a körítéssel, hiszen pálmafáktól elkezdve táncosokkal, tehát mindent bedobtunk, amit csak lehetett, és azért reméltük, hogy győzni fogunk. Bár meg kell, hogy mondjam, hogy nagyon-nagyon kemény ellenfelek voltak. Mielőtt az eredményt kihirdették, azelőtt ott a résztvevők között már elterjedt úgy futó tűzként, hogy hát a Limbo fog nyerni, és a Hungária. De hát én ezt akkor hittem el, amikor ezt valóban ki is hirdették, és átadták a napdíjat. És ezután odajött hozzánk Bolba Lajos, a Magyar Televíziónak, akkor Magyar Rádiózenei, filmzenei osztályának vezetője, és azt mondta, hogy gyerekek, ez egy nagyon aranyos szám, tényleg nagyon szeretem, de minek ez az ugrálás körülött? Ebben a műfajban egy titok van. Az a fajta tehetség, ami kapcsolatot tud teremteni a nézővel, hallgatóval, a közönséggel. Az a fajta tehetség, amit én úgy mondom, hogy van egy olyan rendszerszám, amit az 1000 fős nézőtérből 850-900-an menni tudják. A Táncdal Fesztivált követő különböző szavazásokon szinte az összes közönségdíjat a Hungária nyerte el. A Limbo Intó kislemezen gyorsan megjelent, és 200 000 példányt adtak el belőle szinte pillanatok alatt. A rajongók túlzás nélkül imádták a zenekar tagjait. Megmondom őszintén, a szakma az nem biztos, hogy örült neki. A szakma az általában nem örül, hogyha valamit jobbról siker van, mert akkor az fölborítja az addigi hatalmi meg erőviszonyokat. Azok nem biztos, hogy örültek neki. Én megörültem neki, mert olyan zene volt. A hivatásos elemzők közül viszont sokan fanyalogtak a Hungária elsöprő sikere láttán. Volt, aki totális üzleti manipulációt emlegetett velük kapcsolatban. Más profi szinten űződő zenebohócoknak nevezte őket. Ilyenkor dühös volt, amikor ilyeneket olvasott, vagy hogy tudta kivédeni ezeket a vádakat? Hogy mondjam, az értetlenségnek, a butaságnak, az irigységnek és a gáncsoskodásnak és a nem is tudom még mit mondjak, a szócsövei voltak ezek a dolgok, és mire egyrészt tudtam, hogy rossz indulat van mögötte, másrészt tudtam, hogy hallatlanul nagy butaságból és érzéketlenségből táplálkozik, ezért úgy gondolom, hogy nem érintett olyan nagyon. Mindig a gics határán voltunk, és még a tűrhető zené határon voltunk. Azon a pici élen próbáltam táncolni, a penge élen, hogy ne legyen gics, ne legyen gej, de viszont tudod? A Táncdal Fesztivál után megszaporodtak a levelei? Biztos, de előtte is sok volt, úgyhogy ezt most annyira precízen nem tudnám megmondani, de hát mondom egész biztos, mert attól kinyílt számunkra az ország, attól a szerepléstől,
és itt a postaláda az nehezen volt kezelhető, mert kipuposodott, és emlékszem, egyszer fölmondta a szolgálatot az ár, és onnantól kezdve soha többet nem javítattuk meg, mert gondoltuk, hogy úgyis másnap megint szét fog menni. Úgyhogy azok a levelek jutottak el hozzám, amiket nem loptak ki, és még abból is bőven sok volt. 15 éves lány vagyok, tisztára beleestem Fenyő Miklósba, megveszek érte. Egy csomó képet raktam róla a falra. Imádom, nem tudom elképzelni nélküle az életem, mit tegyek? Limbo Hintó zseniális. Tehát Limbo Hintó zseniális. Fenyő Miki zseniális. Véletlen egybeesés, hogy gyerekkoromban én sokszor éltem ebben a házban, és arra egész biztosan emlékszem, hogy a 80-as évek elején tele volt firkálva az egész lépcsőház. Szeretlek Miki, szeretlek Robi, szeretlek Dolly, Hungária dalszövegek. Szóval az ember gyakorlatilag egy ilyen képregényt látott végig a falon. Nehéz volt a rajongókkal bírni akkoriban? Nem. Egyrészt szerettek, és a szeretetet az ember megkapja, akkor utána a dolog helyre kerül. Nekem senkit nem kellett rendre utasítani, a lakók nehezen bírták. Kitől? Fenyőtől. Fenyő írt nekem. Nem hiszem. Írt nekem, válaszolt a levelem. Hiszem, ha látom, nem mutasd már. Írt nekem, képzeld. Alig akartam elhinni. És mégiscsak ő az. Abban az évben szinte minden díjat megnyerte. Úgy éreztek akkor, hogy önöké a világ, önöké az ország? Igen, biztos, hogy úgy éreztük, és biztos, hogy nem sokat tévedtünk, ha így éreztük, de engedtessék meg nekünk, akkor mi boldog emberek voltunk ebben az érzésben, és még a kicsit túlzás is azt mondja, hogy miénk a világ, de egy ilyen miénk a világ érzésben léteztünk. Én legalábbis biztos. A Hungáriát egyébként talán most már helyére tette az utókor, sokkal fontosabb zenekar volt, mint sem amennyire szakult a szakma annak idején, hisz majdnem egy ilyen rejtőjelős ellenvilágot teremtett meg. Tehát adott egy szociológiai keresztmetszetet egy sosem volt álomvilágról. A Hungária az legalább annyira szürrealisztikus, mint a Bábú vagy. Ez már hasonlít. A szünet után 1981 másik nagy slágerével, a Bábú vagyjal folytatjuk. Éppen a múlt héten kiabálták